először is úgy, ahogy szoktuk, hittanórák előtt, ha bár ez nem hittanóra, ugye, hanem egy nagy ünnepség. Kit is várunk most olyan nagyon? Kit várunk? Na mondjátok! De hogy hívjuk? Annak a születésére készülünk, és azért, ahogy szoktuk, ugye a hittanórán is elimádkozunk, hogy hívjuk a Jézust, hogy jöjjön, mert már nagyon-nagyon várjuk. Logika is föláll, és elimádkozunk, amit szoktunk, ugye? Mert már csak egy vasárnap lesz, és akkor itt lesz a Jézus. Harmatozzatok és magasok, téged vár repedve a halandók lelke, jöjj el hozzánk üdvözítő. Mária kis hajlékában, Názáretnek városába, Istenhez fohászkodik és buzgón imádkozik. Mennyei Atya, küld el a megváltót, harmatozzatok, égi magasok, téged vár ebedbe a halandók lelke, jöjj el, édes üdvözítőm. Imádkozik és ív elében, Gábor angyal oda lépett, Gábor angyal szíves szóval köszönti őt, és így szól az. Üdvözlégy Mária, kegyelemben teljes, az Úr van te veled, ne félj Mária, mert kedvet találtál Istennél, fiat születik, kit Jézusnak fognak hívni, és ő Isten fia lesz. Íme az Úr szolgáló leányok. Háztartásra gyertek, melegedjünk jól meg, elpihent a nyár is, pihenjünk hát még. Mennyről az angyal, eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehemben sietve mennek, lássátok, lássátok, hogy Betlehemben sietve mennek, lássátok, lássátok. Nézzetek, nézzétek ezt a szép csillagot, sose láttam ilyet, oly fényesen ragyog. Dicsőség, menjen az Istennek. Dicsőség, menjen az Istennek. Őkapám félre, kiket csuda ének. Békesség, földön az embernek. Békesség, földön az embernek. Örömet mondok, nagy örömet néktek, mert ma született a ti üdvösségtek. Menjetek el csak gyorsan a városba, ott találjátok Jézust a jászolba. Betlehembe siessetek, utatokon csillag vezet. Elindulának és el is jutának, Szűz Máriának jó napot mondának. Ó, szép Szűz Mária, szent fiára, imigyet énekel, és Jézusra, tanulj
pásztorok pásztora, köszönteni jöttünk kicsi királyocska. Öreg pásztor vagyok, a kezem is remeg, egy kupot lettétott az étel. Elaludtam. Szűz Mária, köszöntelek! Tudod meg a gyermekedet, kicsi bárányt osztam neki, biztosan megölelgetek. Szegénységemből mit hozhattam volna, ezt a kis sajtocskát szívből adom oda. Nekem még kell semmi, csak a szerető szívem, hideg játszol kárba, téged melegítsen. Köszönöm neked, Szent Józsefát, Jézus mellett mind ugrottasz. Én csak egy kis pásztor vagyok, de rápillanthatok. Dicsértessék az Úr Jézus, akármilyen kis még most, nagy király lesz